Szerintem árérték arányban ez a rendszer, ez mindent visz. Tehát sokkal olcsóbb, mint a vetélytársai. Hektárköltségben kevesebbet fogyaszt a traktor, mert ugye mindig teljes terjedelmébe megy a munkaeszköz mögöttem, és nincsenek csalingázások, mint kézzel, amikor megy az ember. És az változott, hogy szállsz ki délután a gépből? Igen, az is változott. Azért nem mindegy, hogy kiesik az ember a gépből este, vagy ugye sokkal kényelmesebb az, hogy hátra tudok nyugodtan fordulni, mert megy magától, vezeti a gépet, tehát egyenesen tartja, tehát teljes mértékben megváltozott az is. Szóval tavaly tavasszal vettetek egy ilyen gépet, és úgy döntöttetek, hogy akkor agópán, Így és van. jött a beépítés. Így van. Hogyan, mi alapján csináltad? Kaptunk ugye tőletek oktató videót és leírást, és az alapján építettem be. Nem volt egyszerű, nem azt mondom, de meg lehet csinálni egy laikusnak is szerintem. Kapunk egy kábelköteget, amiben csatlakozók vannak. Igazából a csatlakozók adják magukat. Tehát egyik helyről másikra be lehet dugni, de a kettőt mondjuk felcserélni nem lehet. Igyekeztünk olyanokat tenni, vagy fordítottan tenni. Igen. Mi az, amire figyelni kell? Mit mondasz? Szerintem a legnagyobb figyelmet az ökszenzor. Aha. Az, amire a legjobban figyelni kell, hogy azt ne tudja se napraforgószár, se semmi leverni a helyéről, plusz az elhelyezkedés, hogy jó legyen. Mellette pedig az, hogy kérik ugye az oktató videóban, hogy szögszenzornak a teljes terjedelmét használjuk ki, ha lehetséges. És ez az, ami egy kicsit bonyolultabb, de szerintem megoldható ez is. Szuper. Kárpitok? Mekkora szívás a kárpitokat leszerelni, visszarakni? Hát ebben a traktorban például elég nagy szívás volt leszerelni a kárpitokat. Elég nehezen adta meg magát, rengeteg csavar volt. A legnehezebb része az, hogy a kábeleket hogyan tünteti el az ember, mert elég sok kábel van, és mire eltüntettük, az elég időigényes volt, de szerintem úgy kultúráltan sikerült megcsinálni ebbe a traktorba, és a többibe is, amiben már beépítettük. Meggyőződésem, hogy gyönyörűen vannak elrakva a kábelek. Mennyi idő volt? Ez azt gondolnám, ezután, hogy így napokba telt, mikorra készült. Hát egy nap volt körülbelül ebbe a traktorba beépíteni. Tehát az első beépítés is meg volt egy nap alatt. Így van, így van. Le a kalappal, ezt jól nyomtátok. Beszéljünk kicsit a tapasztalatokról is, hogy milyen a használata, milyen volt először is a megtanulása? A megtanulása igazából nem volt nehéz, az elég egyszerű volt, inkább a beállításoknál volt. Tehát a szögszenzor kinullázás, az antenna nullázás, igazából az se volt egy nehéz dolog az oktató videók alapján megcsinálni. Én szerintem a használata egész egyszerű, tehát nekem legalábbis egyszerű volt, nem volt nehéz megtanulni se. Könnyen rájöttem a dolgokra benne, hogy mi mit csinál. Szerintem egy egyszerű dolog ez, de mégis hatékony. Te melyik traktoros vagy? Az, aki küzd azzal, hogy egyenes legyen a sora, mint én, vagy neked megy zsigerből, hogy ilyen... Nem, én is küzdök vele, nagyon küzdök vele, hogy egyenesen tudjak menni. Tehát... Akkor lehet, hogy te voltál az, aki rábeszélted az aposodat, hogy ez kéne már? Lehet, hogy én is benne voltam. Lehet, hogy én is benne voltam, igen. Igen. Tehát kézzel én úgy gondolom, hogy olyan egyenest sose fogunk húzni, mint egy automata kormányrendszer. Hogyan használod a rendszert? Mindig felveszed a táblaszegélyeket, vagy amikor sietsz, csak egy AB egyenes, aztán afellett jársz? Csak egy AB egyenest szoktam felvenni, mert mi mindig sietünk. Aha. Mi mindig sietünk, és csak az AB egyenes. Javarészt azt használom inkább, az AB egyenest. Te Robi, én azt látom, amit elmondasz, hogy te baromi gyorsan beletanultál ebbe, de egy kicsit úgy használod, mint amikor kézzel vezettünk, hogy akkor az egyeneseket most már jól megcsináljuk, a többit megcsinálom úgy, ahogy szoktuk. Igen. De hogy egy géppel egész másképp lehet gondolkodni, egy rakásszolgáltatása van. Igen. És szerintem, hogyha kimegyünk a mezőre, akkor lehet, hogy erről egy picit neked mesélni is fogok, mutatni fogom a kijelzőn is. Ha felveszünk egy táblahatárt, akár ugye azt lehet hivatalos földhivatali koordináták szerint venni, és akkor ilyen nagyon egyszerű, hogy hol megy a mesdje. És akkor én
meg szoktam azt csinálni egyébként egy tarlóhántásnál, vagy egy elgondozósabb időszakban, hogy átmegyek a szomszédéra. Mert úgyse fogok belevetni, nem kell precízen tartanom a mesdjét, de nem lesz ez az egyikünk is, másikunk is figyel rá, és aztán végül marad egy, hogy mondjam is így baszókkal, tehát, hogy amit nem műveltünk, meg nincsen átadva, befűvesedik, hasonlók, meg én azt is nagyon szeretem, ezzel mondjuk biztos nem permeteztek meg, gondolom, ez nagy hozzá, nem, igen. De hogy tényleg akkor a tábla széléig permetezek nem tovább, és oda fújjatok a fúvókával, bentebb jövök egy 30 centit, hogy akkor csak egy pici sáv maradjon el. Tehát van egy ilyen rakás funkció, amit hogyha felvetted a tábla határokat, akkor nagyon menően lehet ezt kiaknázni. Biztatlak, hogy ezeket kezd el te is szedni. Hány táblátok van egyébként? Nagyságrendileg. 15. 15? Nagyon jó birtok szerkezettel rendelkeztek, kifejezetten gratulálok ehhez. De akkor is tehát, hogy felvenni, vagy esetleg földhivatali dologból ezeket belerakosgatni, ez bizony elmegy rá egy nap is, vagy hasonlók. De lehet, hogy ezt megéri a téridőbe letenni, főleg, hogyha a monitorok számát is növelgetitek ebbe a stílusba. Igen.